Ma ilyen erősen süt a nap, kezd olvadni a hó. Február 4-e 2021. Ez a szárva mókuska meg itt ül, ide jött. Beindult a légi forgalom is, a snowstorm után. Ilyen alacsonyan megy ez a gép. Megy a Newark fel. Ez a vadgalamb is itt napozik ezen a fenyőfán. Nál is itt van a fenyőfa alatt. Ez a piros kardinál. Szeret ezen a fenyőfán ülni. Kis madárka meg itt napozik
ezen a fenyőfán. Repült. Meg is találta a diót. Szomszéd kutyus megint átjött. Itt ül a két vadgalamb. Ide jöttek. Ez egy pár lehet, hogy így meg vannak együtt. Milyen szépen itt ül. És mind a kettő itt vannak. Ezek ritkán szoktak ide jönni a korlátra. Egy mókus van. Ilyen magasra felment ez a mókus erre a fára. Másik mókus is itt van ezen a fán. Most szalad.